Jutalmazták a belvárosi őrs lánglovagjait. Döntöttek a terézvárosi óvodai elhelyezésekről. Színes programok a 6. kerületi Vörösmarty Mihály általános iskolában. Madarak és fák napja a terézvárosi Erkel Ferenc általános iskolában. Német nemzetiségi nap a Hunyadi téren. Köszöntöm a nézőket, Dombóvári Gábor vagyok. Terézváros elmúlt heti eseményeinek összefoglalóját látják. Immár hagyomány, hogy Terézváros önkormányzata, illetve a Terézváros közrendjéért és közbiztonságáért közalapítvány évente két alkalommal megjutalmazza a tűzoltókat. A Közép-Pesti Katasztrófavédelmi Kirendeltség belvárosi katasztrófavédelmi őrsének munkatársai közül 12-en vehették át az első félévi jutalmat Lindmeier Viktortól, a TEKA elnökétől. Az önkormányzati percek vendége lesz Jurás Pálinkás Gábor, százados őrsparancsnok. Szeretnénk megköszönni ezt a munkát, amit az elmúlt években nyújtottak Terézváros biztonsága érdekében, megemlítvén a Kodály-Köröndi tűzesetet, a rendkívüli özönvízszerű esőzéseket az elmúlt év augusztusában, és hát az egész mindennapos munkájukat, amikben az elmúlt évben védték Terézváros lakosságát. Lindmeier Viktortól, a TEKA kuratóriumi elnökétől azt is megtudtuk, hogy az anyagi támogatás mellett a terézvárosi önkormányzat eszközzel is segíti a katasztrófa védelemben dolgozókat. Televíziót, székeket vásároltak az őrsnek, és felújítják a lánglovagok pihenőszobáját is. A jutalmazottak Almási Dávid, Braun János, Busi Attila, Horváth Tamás, Lovász Tamás, Urbán Gyula, Péter János, Rada Zoltán, Szibel Péter, Csoma Boglárka, Bihari István és Borsos László. Terézváros közrendjéért és közbiztonságáért közalapítvány minden évben két alkalommal jutalmazza a katasztrófavédőket, a tűzoltókat. Ez idén az első fél évben most került átadásra. Nagy örömünkre szolgál, hogy nagyon jó a kapcsolatunk a tűzoltóinkkal, és nagyon örülünk, hogy támogathatjuk őket, és nem csak anyagilag támogatjuk őket, hanem eszközbeszerzésben is. Idén egy tévét kértek tőlünk, székeket, illetve azt kérték, hogy újítsuk föl a pihenőszobákban lévő ágyakat, és ennek nagy örömmel teszünk eleget. Jurás Pálinkás Gábor őrsparancsnok úrnak a javaslatára idén 12 ember kapott jutalmat, és reméljük, hogy ez a jutalom a következő években inspirálólag foghatni az állományt többi tagjára. Már elismerést adott, tehát a Terézvárosi önkormányzat. Mit jelent az elmúlt 20 év az ön számára? Hát mozgalmasat, gyorsan eltelt, izgalmasan. És még nagyon sok van hátra. Miért választotta ezt a hivatást? Édesapám is tűzoltó volt, és megtetszett. De jó volt, elkezdtük, és utána belerázódott az ember. Jó ezt csinálni. Mi a szépsége és a nehézsége ennek a hivatásnak? Hát a szépsége az pont a nehézsége is, hogy megy az ember és segíthet, és megoldhatja a problémáit másoknak, akik bajba kerültek, segítségre szorulnak. Ugyanez a nehézsége is, hogy állandóan 24 órában bármikor menni kell, és készen kell lenni, és jó döntéseket kell hozni. Tehát ami emlékezetes volt, az a Budapest sportcsarnoknak a tüze, az egy szép, nagy, látványos tűz volt. Jó sok kép is készült róla, ugye meg a médiában is sokat szerepelt. Ami jó érzés, amikor sikerül valamit ugye megoldani, és jól, és amikor a sérültet időben át tudunk adni a mentőknek, mondjuk egy autóbalesetből, vagy ki tudtunk hozni valakit az épületből, az mindig pozitív, mindig segíti az embernek a munkáját, hogy másnap is be akarjon jönni. Mit üzen a utónemzedéknek, a fiataloknak, hogy miért érdemes tűzoltónak lenni? Hát miért érdemes tűzoltónak lenni?
amíg megbecsülik az embert, addig mindig érdemes tűzoltónak lenni. Egyelőre ez a szakma még megbecsülendő szakma, úgyhogy azért érdemes tűzoltónak lenni. Nagy döntés előtt állt több szülő is, akiknek gyermekük elérte az óvodáskort. Ugyanis Terézvárosban is megtörténtek a beiratkozások. Az óvodai vezetők megtárgyalták, és döntöttek arról, hogy a kicsinyeket melyik kerületi óvodába vették föl. Az egyeztetésen részt vett dr. Jandó Erzsébet, a humán szolgáltatási főosztály vezetője, valamint Csóka Ilona, a humán bizottság elnöke is. Megtudtuk továbbá, hogy van még néhány szabad hely, de összességében mindenhol a megszokott létszámmal kezdődhet az új óvodai lét. Az elmúlt héten lezajlottak az óvodai beiratkozások. Terézváros óvodavezetőivel a mai napon azért gyűltünk itt össze, hogy összesítsük az eredményeket. Büszkén állapíthatjuk meg, hogy nagyon szép számban jelentek meg a kedves szülők, és íratták be kicsiny gyermekeiket a kerület óvodáiba. Úgyhogy én azt gondolom, hogy létszámilag teljesen rendben vagyunk, tehát a következő óvodai tanévet létszámszerűen szabályosan fogjuk tudni kezdeni. A másik fontos dolog, amiről szó esett és sokat beszélgettünk a kollégákkal, az óvodai tatarozások, hiszen ugye jön a nyári időszak, jönnek a leállások az óvodákban, minden óvodánk egy kicsit megújul, természetesen vannak olyan óvodáink, amelyek jobban megújulnak, például a Lendvai utcai óvoda, a játékvár óvoda, úgyhogy ezek ilyen fontos kérdések voltak, amit átbeszéltünk. Én összegzésképpen annyit tudok mondani, hogy szerintem az óvodai beiratkozás és az óvoda felújítással kapcsolatban Terézváros kiválóan teljesít. 41 fő kisgyermek kezdi meg szeptemberben az iskolai életet a játékvár óvodából. Ennyi férőhelyünk maradt az idei beiratásra. 45-en keresték fel az intézményünket a kedves szülők a kisgyerekekkel együtt, így tulajdonképpen 4 fő olyan kisgyermek van, akit a mai értekezletünkön el kellett helyeznünk, hiszen nem a körzetünkbe tartoznak, meg vannak azok a szempontok, amelyek alapján föl kell venni a kisgyermekeket, és ráadásul augusztus 31-éig ez a 4 fő nem töltötte be a harmadik életévét, ami szintén kritériuma volt, de hát igyekszünk a legoptimálisabb helyzetet minden kisgyermek számára megoldani, és meg is találtuk a megoldást. Én azt gondolom, hogy a 6. kerületi kisgyermekek elhelyezést nyertek a óvodáinkban. A Patrona óvodában 48-an jelentkeztek, többen kerületen kívüliek, akiket nem veszünk föl, és természetesen a Munkácsi 25-ös óvodánkban még mindig szívesen fogadunk gyerekeket. A vegyes korcsoportokból adódóan idén nagyon kevesen mentek el iskolába, 23 gyerek, így a férőhelyünk már eleve 100% fölött volt, ezért nagyon kevés gyereket tudunk felvenni, 14 kisgyermek került felvételre a Fasori Kicsinyek óvodájába. Kincseskert óvodában 7 csoporttal dolgozunk jelenleg, 45 kisgyerek ment iskolába, nagyon sokan, és 42 kiscsoportos, illetve vegyes csoportos gyereket tudtunk idén felvenni. A Mesevilág óvodába az idei évben 35 gyereket engedtünk el iskolába, 40-en jelentkeztek a következő nevelési évre az óvunkba, de sajnos nem tudtunk mindenkit fölvenni, és már nincs szabad férőhelyünk se. A szívóvodába 22 gyereket tudunk felvenni, ez ugyanannyi létszám, mint ha hányan el fognak menni, mert 22-en el is mennek. Jelenleg már majdnem teljes létszámmal vagyunk, 2-3 gyerek még az, akit fel tudunk venni. Jelenleg még néhány szabad férőhely van az óvodákban, de ez azért is kell, mert miután többen elmulasztották, még valószínű, hogy az év folyamán jelentkeznek, illetve a beköltözők számára is kell fenntartani egy-két helyet.
A 6. kerületi Vörösmarty Mihály általános iskolában az elmúlt hetekben sűrű volt a program. Az 5-ös 10 támogatásával a vörösmartis diákok a tavaszváró program és a madarak és fák napi alkalmából 52-en vehettek részt erdőismereti foglalkozáson, a gyermekvasúton és környékén. Alapvető cél az, hogy a diákokat közelebb hozzák a természethez. Ehhez kiváló lehetőséget jelentett az erdő. Szerencsés, amikor a környezetről szóló nevelésoktatás a környezetben és a környezetért folyik. Szakmai tartalmát földrajztanár, erdőpedagógus végzettségű foglalkozásvezető biztosította. A mai Terézvárosi Magazin vendége lesz Németné Márk Julianna pedagógus, valamint Vörösmartis tanulók. Az erdei program több mint 3 órás volt. Az első órában Hüvösföldből indulva sétát tettek a Nagy Hárshegy erdőjében. A csoport Hárshegy állomáson felszállt a foglalkozáshoz berendezett laborkocsiba, amelyet az egyik menetrend szerinti gyermekvasút vonathoz kapcsoltak. Utazás közben a gyerekek 4-es csoportokban interaktív módon tevékenykedtek. A feladatok között szerepelt növényhatározás, madarak azonosítása, állatnyomok és illatok felismerése. A laborkocsival végigutaztak a gyermekvasút vonalán Széchenyi hegy állomásig, majd visszatértek Hüvösvölgybe, ahol a program kezdődött. Az erdő ismereti foglalkozáson résztvevő gyerekek nem mindennapos élményekkel, tapasztalatokkal és új ismeretekkel gazdagodva a környezet iránt felkeltett vagy megerősített fogékonysággal tértek haza a kirándulásról. Komplett instrukciós program csúcs találkozót rendeztek a Magyar Tudományos Akadémián, ahol hazai és külföldi előadók is bemutatták a KIP hálózatot. Az Egyesült Államok iskoláiban bevezetett Complex Instruction módszer olyan heterogén tanulói összetételt feltételező oktatási eljárás, amely eredményesen alkalmazható minden tanuló iskolai sikerességének megalapozásához. A csoportmunka szervezésen alapuló tanítási módszert 20 éves kutatómunka eredményeként a Stanford Egyetem fejlesztette ki. A módszer célja, hogy minden gyereknek része legyen sikerélményben az osztálymunka során, és tudás szintje emelkedjen. Magyarországon a programot a Helyő Keresztúri Iskola adaptálta és vezette be elsőként Komplex Instrukciós Program néven 2001-ben. Budapesten eddig egyedül a 6. kerületi Vörösmarty Mihály általános iskolában alkalmazzák. A vörösmartis diákok is részt vettek azon a KIP programhoz csatlakozó Vodafone kiránduláson, amelyre az ország szinte minden részéből 22 iskolából érkeztek tanulók és kísérőik. Volt hajókirándulás, ahol Budapest nevezetességei mellett elhaladva a parlamenttel a háttérben is készült csoportkép. Ezután az országház épületébe is ellátogattak, ahol egy interaktív, rögtönzött ülésen is betekinthettek a diákok a képviselők életébe. Az elmúlt napokban nem csak gyerekzsivajtól volt hangos a terézvárosi Erkel Ferenc általános iskola. Ugyanis a tornateremből kutyaugatás, az előadóból pedig madárhangok szűrődtek ki. A madarak és fák napjához kapcsolódva rendezték meg az Állatok a közelünkben a felelős állattartás hete elnevezésű programsorozat kiemelt eseményeit. Ezen a napon nyílt meg az iskola tanulói által beküldött, csak nem 200 természetfotóból rendezett kiállítás, és ekkor hozhatták be, és mutathatták meg házi kedvenceiket társaiknak a gyerekek.
A program megvalósulását régóta várták az iskola tanulói, így több mint 25 kisállat, papagáj, gekkó, nyúl, hörcsög, tengeri malac, teknős, aranyhal és még éti csiga is vált résztvevőjévé az iskolai állatsimogatónak. A lelkes gazdik rövid ismertetőt készítettek kedvencükről, és készségesen válaszoltak az érdeklődők kérdéseire. A segítő kutya bemutatón szakember segítségével ismerkedhettek meg a gyerekek a kutyás terápia gyakorlatával és elméleti hátterével. Majd az alkalmazkodás mesterei, azaz a városban élő vadállatok címmel a városi életközösségeket alkotó állatfajok sokszínű világába pillanthattak be a kicsik és nagyok, egér, róka, nyest, patkány, stb. Közreműködésével. Akkora érdeklődés övezte az eseményt, hogy az előadó teremmé alakult tornateremben még a bordás falakon is lógtak a diákok. A nap folyamán változatos feladatok is voltak az iskola összes tanulójának bevonásával. Több tabló készült a diákok kedvenc állatairól, a kicsik pedig meseerdőt készítettek a folyosón. Házi kedvencem is van, az egyik a kutyák, amit sajnos nem tudok behozni, mert itt nem tudna itt maradni, mert mindenhova felugrálna, és megenne mindent. A kedvencem a ló és a kutya. A ló azért a kedvencem, mert szép állat, és gondoznám, kefélnem, csutakolnám, és jó a szabadban lovagolni rajta. Kutyát azért szeretnék, mert nagyon hiányzik a régi kutyám, aki rákos lett és meghalt. El kellett tartatni. Ezért, ha kiköltözünk Magyaródra, akkor lehet, hogy kapok egy újabb kutyát. Állatok a közelünkben, téma hét van a 6. kerületi Erkel Ferenc általános iskolában. Igen, az utolsó napját töltjük ennek a téma hétnek. Május 13-a péntek, a legizgalmasabb napunk lesz, illetve már lassan a végéhez érünk, amikor is olyan programokat tudtunk megszervezni a gyerekeknek az Erkeles Diákokért Alapítvány segítségével, illetve Terézváros önkormányzatának a támogatásával, amire másképp nem lett volna lehetőségünk. A program keretében állatbemutató, különböző állatsimogatók, gyerekek behozhattak állatokat, megnézhetik az egymás állatait, ki mit szeretne, illetve olyan feladatokat oldottak meg egész héten, ami azzal kapcsolatos, hogy miként is élnek körülöttünk állatok. Lelke Ferenc általános iskolában vagyunk, egy nyulacska és két tengeri malac. Hogy hívják a nyulat? Zsömi. Mondj róla valamit, tulajdonságairól, mit teszik, mi a kedvence, és miért pont a nyulat választottad házi állatként? Már a kezdetektől megfogott az a szó, hogy nyúl. Imádom a nyuszikat. A kedvenc étele az érdekes módon a saláta és nem a répa. A répát is szereti, és a legfőbb jellemzője az, hogy imád szabadon lenni és ugrálni. Muszáj, hogy valakinek legyen állata, mert az állat az embernek a legjobb barátja, és szeretnek minket, és ezt visszaadják, hogyha mi is szeretjük őket, akkor ők is, ha szomorúak, akkor oda bújnak hozzánk. Tehát mindenképpen nagyon jó barátok. Tulajdonképpen az volt a témahétnek a célja, hogy ráirányítsuk a gyerekek figyelmét a felelős állattartásra, az állatvédelemre, az állatszeretetre, és ezen keresztül egy kicsit a természetvédelemre is. Nem véletlenül, hogy ezen a héten volt a Madarak és Fák napja. Gyakorlatilag ebben az iskolában különféle projektekben vehettek részt a gyerekek, alsó és felső tagozatosok egyaránt. Egyrészt már hetekkel korábban meg volt hirdetve egy fotópályázat, Állatunk a közelünkben címmel, amelyre majdnem 40
alkotótól érkezett több különböző fénykép. Ez a kis kiállítás lent a főbejárat mellett látható. Nagyon szép és nagyon, nagyon élménydús képeket készítettek a gyerekek, akár egy egyszerű mobiltelefonnal. Téma hétben még volt egy olyan feladata, egy lehetősége az alsó és felső tagozatos gyerekeknek, hogy egy plakátot készíthettek el a kedvenc állatukról, vagy a kedvenc növényükről. Ezek a plakátok a folyosón láthatóak. És hát ennek a témahétnek, hát ez a mai, a záró napja tulajdonképpen ennek a szép tavaszi hétnek az összefoglalója. Ezen a napon ugyanis a gyerekek egyrészt kézműveskedhettek, illetve amit már évek óta szerettek volna, és ez a vágyuk teljesülhetett a mai napon, hogy behozhatták a kedvenc kisállataikat. Nagyon fontos volt azt nekik elmagyarázni, hogy macskát, illetve kutyát nem hozhatnak be, már sokan szerették volna kismacskájukat, vagy kiskutyájukat behozni, de gyakorlatilag meg volt adva, hogy pontosan azok a kisállatok, kedvenc állatok jöhetnek be, ugye nyilván szülői segítséggel, és egésznapos felügyelettel, amelyek jól el vannak akár egy szállítódobozban, akár egy ketrecben. A programokat a tantestület lelkes közreműködésével Henn Zsuzsanna intézményvezetőhelyettes és Schmidt Emese biológia-kémia szakos tanár szervezte. Az esemény sorozat anyagi hátterét a Terézvárosi Önkormányzat biztosította, melyet az Erkeles Diákokért Alapítvány sikeres pályázatával nyert el az iskola számára. A hagyományokhoz híven a Térzene-Zenetér koncertsorozaton minden esztendőben a Terézvárosi Önkormányzat felkérésére a nemzetiségi önkormányzatok kultúrájukat, muzsikájukat, táncaikat bemutató műsorral szórakoztatják a Hunyadi tér közönségét. Ez alkalommal is remek hangulatot teremtettek a 6. kerületi Bajza utcai általános iskola diákjai, az Asok Kapelle és a Lór Kapelle fúvós zenekar május 21-én a Hunyadi téren a Német Nemzetiségi Napon. A 6. kerületi Bajza utcai általános iskola nemzetiségi osztályaiba járó diákjai verseket, dalokat, mondókákat, az Asok Kapelle és a Lór Kapelle fúvós zenekar pedig hagyományos sváb zenével örvendeztette meg a közönséget. A fellépők jó érzékkel választották meg a zeneszámokat, az andalító dallamok után a táncra csábító polkával nagyszerű hangulatot varázsoltak a Hunyadi térre a ragyogó napsütéses délelőttön. Nagy szeretettel köszöntünk mindenkit a Terézvárosi Német Nemzetiségi Önkormányzat nevében. A tavaly a nagy sikerű Német Nemzetiségi Napunkból kiindulva, idén is arra gondoltunk, hogy egy ilyen programmal örvendeztetjük meg a kedves közönségünket. Miután a Bajza utcai általános iskolában nagyon jó a kapcsolatunk, és ott a gyermekek nagyon jó munkát végeznek, ezért ezt szeretnénk minden évben időről időre megmutatni a közönségünknek. Idén is így tettünk, és ezért szavaló fiúk is eljöttek a Bajza utcai általános iskolából, illetve kis dalcsokorral is, kis táncprodukcióval is kedveskedünk. Mindezt természetesen úgy tehetjük meg, hogy a Bajza utcai általános iskolában német nemzetiségi osztályok is működnek. Emellett, hogy kicsit színesítsük a programot, két fúvózenekart is elhívtunk, az Asok Kapellét és a Lór Kapellét, akik majd a talpalávalót húzzák a Bajza utcai általános iskolának a színes programját követően. Hát sziasztok, itt vagyunk a Hunyadi téren, süt a nap. Mit hoztatok ma nekünk? Mi hoztunk ilyen játékos és táncolós produkciót. Hogy készültetek erre a játékos táncolós produkcióra? Úgy készültünk, hogy ott a suliban is gyakoroltunk, és akkor egyszer, mikor voltunk már, közel voltunk a szombathoz, akkor kijöttünk ide próbálni. És mondjatok nekem, hogy mit énekelni fogtok, verseket szavalni? Milyen a program? Hát mi kiszámolókat is fogunk csinálni, meg énekelni. Az inkább ilyen verseket, meg énekeket. De inkább csak ilyen hosszú versekeket fogunk csinálni. És milyen nyelven fogjátok mindezt előadni? Német nyelven. Didi uslét bum, di zájt ist der Schillen ist auch gehen.
in a house. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. Nagyon színes kavalkádot varázsoltatok ide a Hunyadi térre, hogy éreztétek magatokat? Igen, úgy gondolom ismét sikerült elvarázsolni a kedves közönségünket. Nagyon örülünk, hogy ilyen sokan eljöttek, és nem csak mi, hanem a kedves közönségünk is jól érezte magát, úgyhogy úgy gondolom, hogy jövőre is meg fogjuk rendezni a Német Nemzetiségi Napot. A legkisebbek a Játékvár óvoda pedagógusai segítségével az önkormányzat által szervezett kézműves foglalkozásokon bagoly hűtőmágnest készítettek. Kedves nézők, megköszönöm megtisztelő figyelmüket. Terézváros elmúlt heti eseményeinek összefoglalóját látták. Hívjanak nekünk, hívjanak bennünket a képernyőn látható elérhetőségeken. Találkozunk a szokott időben egy hét múlva ismét, addig is minden jót, a viszontlátásra!